A változás néha ijesztő, néha szükséges és elkerülhetetlen. Ez történt velem is, és tartozom azzal, hogy ezt megosztam veletek. Hosszú idő telt el a legutóbbi videóm óta, és tényleg annyi minden történt, hogy nem tudom, hol kezdjem. 3 részre gondoltam szedni a videómat. Az első, hogy mi történt az elmúlt másfél évben. A második rész, hogy miért is hagytam abba igazából a tartalomgyártást. A harmadik pedig, hogy hogyan tovább a csatornával. 2023 őszén, amikor bölcsiskorú lett a legkisebb gyerekem, és utána nem sokkal le is telt a 2 évgyed, akkor egy komoly döntés előtt álltam, vállalkozói lét vagy alkalmazotti létforma és munkakeresés. Abban biztos voltam, hogy a korábbi állásomra, a korábbi szakterületemre nem szeretnék visszamenni, mert úgy gondoltam, hogy ez a kisgyerekes léttel összeegyeztethetetlen. Mindkettőnek, mármint a vállalkozásnak, meg az alkalmazotti létnek is megvannak a maga szépségei, és mérlegelnünk kellett, hogy mi az, ami a mi családunk esetében a lehető legjobban működik. Személy szerint végül az álláskeresés mellett döntöttem, nyitva hagyva egyébként a vállalkozásnak a lehetőségét is. 2023. december végén kezdtem el egy szuper jó marketing ügynökségnél dolgozni 8 órában, és azóta is itt vagyok. Emberileg és szakmailag is rengeteg sokat kaptam ezen a munkahelyen, nagyon-nagyon sokat köszönhetek a munkatársaimnak, nagyon szeretek velük dolgozni, és nem lehetek elég hálás nekik, hogy egy olyan érzékeny időszakban, mint egy bizonytalansággal teli 6 év kihagyás után egy munkaerőpiacra visszalépésnél így befogadtak, és ekkora nagy támogatást kaptam tőlük. Szerintem ez egyébként rettentő ritka, úgyhogy nagyon szerencsésnek és nagyon hálásnak érzem magam miattuk, és már tényleg a kezdetektől igazi csapattagként tekintettek rám. Tehát gyakorlatilag tényleg a 0. naptól úgy éreztem, hogy csapattag vagyok. Mindeközben a legnagyobb gyermekem iskolás korú lett, úgyhogy jelenleg 3 különböző intézményben járnak a gyerekek, apa is sokat dolgozik, én is sokat dolgozom, és hát ez egy nagyon-nagyon új helyzet, mármint amikor anya elkezd dolgozni. Tehát ilyen formán meg is kellett élnünk, és túl is kellett élnünk egy ilyen normatív krízist. Mint amikor mondjuk kisgyerek születik, vagy kistesó születik, vagy intézménybe kezd járni a gyerek. Egyszerűen lehet erre számítani, be is fog következni, része az életnek, mégis nagyon-nagyon sok alkalmazkodást igényel egy ilyen normatív krízis. Úgyhogy egy kicsit még itt az első pontban szeretnék erről a krízisről beszélni. És arra gondoltam, hogy hát ha köztetek is, akik így még csatlakoztak régen a csatornához, és nagyon-nagyon hasonló cipőbe jártunk kisgyerekkel, felteszem, a ti gyereketek is hasonlókorú, már iskolás, lehet, hogy ti is időközben visszamentetek és elkezdtetek dolgozni, úgyhogy el tudom képzelni, hogy nagyon hasonló dolgokon mentetek keresztül, úgyhogy ha ez így van, akkor nyugodtan írjátok le. Hát most ezt a néhány dolgot, amit én ez alatt az 1-1,5 év alatt megéltem, gondoltam, hogy megosztom veletek. És ilyen volt például az első, amit itt kiemelnék, az a szerepkonfliktus, az anyaszerep és a munkavállaló szerep egy ilyen fura konfliktusba torkollott. Legalábbis nekem kihívás jelent sokszor a mai napig például, hogy le tudjam tenni adott esetben a munkát, vagy hogy úgy strukturáljam a napokat, hogy na, ez célirányos a munka, oké, vége, leteszem egy kicsit, és akkor család. Nyilván ez munkaterület függő is egyébként. Második ilyen volt, amit nagyon-nagyon meg kellett szokni, az az időmenedzsment és a terhelés. Gondolom, hogy nem mondok újdonságot, amikor azt mondom, hogy a családi és a munkahelyi kötelezettségeknek az összehangolása az stresszt okozhat. Ez nyilvánvalóan függ a munkatípusától is. Én például kreatív területen dolgozom, tehát nem más mondja meg, hogy mit csináljak, nekem kell kitalálni hónapról hónapra, hogy mit fogunk csinálni, de hogy nem arról van szó, hogy elmegyek, megmondják, hogy mit csináljak, és 4 órakor én azt a munkát leteszem, és nem viszem haza magammal. Egyrészt a home office, tehát az otthoni környezet sem segíti igazából, hogy elhatároljam ezt a kettőt. A folyamatos alkalmazkodás az megterhelő, hiszen egyrészt
alkalmazkodsz a munkádhoz, teljesítesz, vannak elvárások, másrészt bármikor történhet valami váratlan helyzet, főleg több gyerek esetén eltervezed a másnapot vagy az egész hetet, és bum, hajnalba beüt valami ocsmány vírus, amire egyszerűen nem számítottál. Ezt a terhelést is meg kellett szokni, ezeket a dolgokat is meg kellett ugrani, valamikor könnyebben megy, valamikor nehezebben. Következő, hogy nem csak nekünk felnőtteknek, hanem a gyerekeknek is meg kellett szokni ezt az új helyzetet, hogy anyának most már vannak másfajta kötelezettségei is. Elképzelhető, hogy nem anya hozza, nem anya viszi a gyerekeket, nyilván ez megbeszélés kérdése, adott esetben hosszabb intézményi létet is jelent a gyerekeknek, ezt meg kell tanulni, meg kell szokni, meg kell érteni, és mi nagyon-nagyon sokat próbálunk erről beszélgetni a gyerekekkel, mert például nekem is van olyan elfoglaltságom, amikor Kecskeméten vagyok, mert ott van az iroda, vagy egy ügyfélnél vagyok, és videót forgatunk, vagy elmegyek egy konferenciára, és az egésznapos elfoglaltságot jelent nekem. Tehát ezeket mind, ami a munkának a része, és nem a megszokott, nem a hétköznapi 8-tól 4-ig tartó idősávot öleli föl, ezeket bizony nekik is meg kell szokni, és meg kell tanulni. Hát, következőnek azt írtam föl, hogy párkapcsolati és családi dinamika megváltozása. Nyilván az, hogy nekem is kell szokni az egészet, páromnak is szokni kell, a gyerekeknek is szokni kell, ez az egész családnak a dinamikájába hozott némi változást. Itt egészen olyan apró dolgokra gondolok, hogy ki intézi a bevásárlást, vagy ki megy el a szülői értekezletre. Működtek a dolgok egy bizonyos ideig valahogy, és egy ilyen szituációban, mikor nekem is van egy 8 órás, vagy lett egy 8 órás munkám, ez az egészet átírta, átalakította, és könnyű erről így beszélni, mert úgy tűnik, mintha ez automatikusan működne, vagy automatikusan mindenki könnyen megszokná az új helyzetet, de ez valójában nem így van. Tehát itt is, mint olyan sokszor, azt gondolom, hogy a beszélgetés az sokat segít, de nekem például tudatosítanom kellett, hogy most mi történik. Ki kellett mondanom bizonyos dolgokat, hogy mi miért van, vagy én nekem mik a megéléseim, és így tudtunk ezeken túllendülni. Hogyha nektek bármi más tapasztalatotok van erről, tudjátok, szeretek róla beszélgetni, úgyhogy írjátok le nyugodtan a komment szekcióban. Az utolsó, amit itt fölírtam, és ez nálam már a munkakeresési szakaszt egyébként megelőzte, az egyfajta, nem tudom máshogy mondani, pszichológiai kihívások. Egyrészt például a hosszasan otthon töltött idő, feldolgozni, és rájönni arra, hogy most itt szükség van a változásra, nem csak azért, mert időben ott tartunk, mert erre is fel kell készülni szerintem az embernek lelkileg, hogy véget ér egy időszak az életben, és elkezdődik valami új, de például ilyen lehet a bűntudat kérdése, vagy az önazonosság, amikor az ember nem érti, miért nem fér bele a saját bőrébe, valami nem olyan. Biztos én vagyok ez? A helyemen vagyok? Hol is tartok? Merre tartok? Mit csinálok? Ezeket úgy jó, ha megdolgozza az ember magában, és ilyenkor nem szégyen egyébként külső segítséget kérni adott esetben, vagy legalább beszélni róla barátokkal, a pároddal, családtagokkal, bárkivel, hogy ezeket a dolgokat így tök jó kibeszélni, hogyha tudsz róla beszélni. Nagyjából ezekből a dolgokból, amit itt felsoroltam, ebből következik a második téma, hogy miért is hagytam abba a tartalomgyártást, ami egyébként nem igaz, mert nem hagytam abba, sőt, sokkal több tartalmat gyártottam, csak nem saját magamnak, hanem azoknak az ügyfeleknek, akik megkeresték az ügynökségünket, vállalkozások, akik szerették volna fellendíteni a social media jelenlétüket, például, mert ők velem dolgoznak többek között, és én lettem a social media menedzserük, úgyhogy együtt terveztük, kitaláltuk, megcsináltuk, elkészítettük az ő tartalmaikat. Másrészt a korábban említett identitásválság is egy kicsit így visszafogott engem, mert nem nagyon tudtam, hogy miről beszéljek, vagy minek van itt helye a csatornán a továbbiakban, és hogy én egyáltalán mit csinálok itt az online térben. Úgyhogy elérkeztem egy ilyen pontra, hogy így megakadtak a szavak, és nem jöttek, és egyre nehezebb és nehezebb volt így leülnöm
a kamera elé. És hát a hallgatás oka volt az is, amit már egy korábbi, szerintem pont az volt az utolsó 1,5 évvel ezelőtt egy videóban meséltem, hogy radikálisan megváltozott a véleményem arról, hogy szeretnék-e a gyerekekről beszélni, vagy a gyerekekkel kapcsolatos ilyen szülőségi mérföldkövekről tapasztalatokat megosztani, és továbbra is az az álláspontom, hogy nem. Tehát a gyerekekről nem fogok már így beszélni konkrétan a csatornán, csak és kizárólag a saját megéléseimről és a saját mérföldköveimről. És el is érkeztem a harmadik ponthoz igazából, hogy hogyan tovább a csatornával. Egy nagyon fontos én részem az anyaság mellett a karrier. Az, hogy dolgozom, és nekem egyébként mindig is az volt. Én nagyon, nagyon szeretek teljesíteni, szeretek feladatokat elvégezni, és egy ilyen türelmetlen típusú ember vagyok. Ez az anyasággal nem annyira jó párosítás, mert ott nem látod egyik napról a másikra az eredményeket. És tudom, hogy vannak ilyen emberek. Nekem ezt nap mint nap így tudatosítanom kell, hogy ültetjük a magot, locsolgatunk, gondozunk, és egyszer majd sok-sok év múlva kinyílik majd az a bizonyos virág. Szóval az, hogy a gyerekeket nevelgetjük, gondozzuk, beszélgetünk velük, az nem hoz azonnal eredményt. Én jobban szeretem hamarabb látni az eredményeket a mindennapokban, és ez sokkal könnyebb munkán keresztül megkapni. Na, minden esetre a gyereknevelési kihívásokat ténylegesen szeretném a saját belső mérföldköveimre fordítani, és nem csak erről, hanem egy kicsit a munkáról is beszélni, meg úgy általában az anyaság és a munka összeegyeztetéséről. Természetesen, hogyha érdekel ez titeket. Kíváncsi vagyok, mert lehet, hogy az lesz a vége, hogy hát köszönjük szépen, viszontlátásra, ez bennünket már nem érdekel, mivel ez eddig nem történt meg. Én nagyon-nagyon szeretném nektek megköszönni az elmúlt több mint 7 év támogatását, és azt, hogy itt voltatok velem a csatornán nagyon sok videón keresztül, amíg megszülettek a gyerekek, és ahogy felcseperedtek. Az elmúlt 1,5 év az tényleg egy ilyen csöndes, hallgatós időszak volt, de ennek ellenére is nagyon köszönöm, mert privát üzenetben sokan megkérdeztétek, hogy vagyunk, mi van velünk, lesz-e még videó. Tartoztam ezzel, és bízom benne, hogy mondhatom azt, hogy találkozunk a jövő héten. Vigyázzatok magatokra! Sziasztok!